Jó, szevasztok. Ugye tegnap éjféltől ingyenes, mi? Nem ingyenes hülye? Elindult az Overwatch-nak az Open Beta. Hát nem hétvégén, mert 5-től, mától 9-ig van ez a nyílt beta cucc. És már rápörögtem nagyon valamiért, hogy hú, hát akkor most tolom már egy picit, mert kíváncsi lettem. Múltkor még nem érdekelt, pedig kértem volna az árt bétákra is kulcsot, mert mit tudom én. Na mindegy. Most így valamiért így nagyon nagy kedvem támad hozzá, mostanában. És hát gondoltam, akkor majd nagyon keményen letöltöm, minél hamarabb, és akkor majd még éjszaka is játszok egy picit vele, kipróbálom, megnézem milyen. Csak hát ugye, éjfélkor jelent meg ugye, mivel európai a Battle.net, ezért este 6-tól már használtam volna a dolgot, csak hát nem tudtam letölteni. Mert ugye problém, nem tudod transferelni datát, adatot továbbítani a Blizz, vagy a Battle.net, valami oknál fogva, és ez már volt régebben is a WoW-nál, nem emlékszem, sokszor. Aztán valamiért hirtelen mindig jó lett. Hát most reggel sikerült orvosolni ezt a problémát, már így 5-én reggel. A Blizzard valamiért nem bírja, nem tudja kezelni ezeket a nyílt hétvégéket, meg mikor megjelenik egy új játéknak a start idején, az első 2-3 napban nem nagyon lehet játszani játékaikkal, meg ilyen baromságok vannak állandóan, amiben azt mondom, hogy probléma. Most a megoldás igazából az volt a probléma, hogy nekem fel kellett telepítenem az Internet Explorer-t, mert nincs fenn nekem az Internet Explorer, mert megszabadultam tőle minél hamarabb, ahogy tudtam. Megszabadultam az Internet Explorer-től, most vissza kell telepítenem. Az Internet Explorer-en belül a tools, ugye, mit tudom, eszközök, vagy internetbeállítások, vagy valami ilyesmi, azon belül a LAN internetbeállításokon belül ki kellett venni a pipát, az automatikus felismerés, hogy automatikusan felismeri a hálózatomat, meg ilyenek, hogy a Blizznet, mindig Blizznet mondok, de Battle.net, az tudjon letölteni, meg hát alapból maga a Battle.netet is fel tudjam telepíteni, mert letöröltem a Battle.netet közben, mondom, hát ha valami bugosság van, akkor mondom, újra rakom a Battle.netet, de nem bírtam újra telepíteni, ugyanaz a probléma miatt, mert nem tudott a Blizzardnak a szervereiről fájlokat befogadni a gépem, a Battle.netem. Szóval nem bírtam használni Battle.netet se egyáltalán. És ez volt rá a megoldás. És mondom, mi a büdös lófasz. Direkt éjszakáztam itt a hajnal 2-ig kb. Mondom, hogy hú, de nagyon belemerülök majd a dologba, és akkor... Fasz. Na hát közben toltam is már a játékot egy picit. Bocs, a sötét miatt mindjárt megjavítom. Még pont a sötét a jó dolog. Csak ami úgy találták ki a világot, és sötétben ne látszódjanak itt a videózások. Hú, de király idő van kint. Borúra derű. De így meg erre fel videózni nem lehet, na mindegy. Nem akarok nagy vlogot, sőt nem is akarok vlogot. Játszás lesz itt egész nap. Most mondjuk venni fog még Isolation cuccot. Ma. Aztán meg Overwatch. Azt is gameplayzek majd szerintem. Az nem tudom mennyi embert érdekel egyáltalán. De jó. Cica tompor. Kis feketesség. Rég volt ez a fajta vlogom, amikor leülök, azt így... Nem tudom mi van. Igazából csak el akartam mondani ezt a Blizzardos dolgot, mert fasz kaptam egy picit rajta, hogy... Nem igaz basz meg, hogy ilyen hülyeségek vannak, meg ilyen problémák. A Blizzard házatáján. Pont a Blizzard házatáján, ugye. Nyomtam 3-4 kört már Overwatch-vel. Venni kell fel zoknit, mert fázik a lábam. Május 5-én. Zokni. Amíg jó, hogy a tegnap itt van. Jó az. Nem voltam, de nem voltam tegnap dolgozni. Akkor lehet bűzös, mindjárt megnézzük. Jó, srácok, tudom ez egy rövid szar volt, de... Akkor ezt is aludtam. Meg ilyenek. Szóval most nem akarok vlogolni ma. A vlogoláshoz kipihentsék kell szerintem.
Akarom már azt a kurva hosszú vlogot is, bazd meg, de mindig ez van, hogy mikor szabad napom lenne ráérnék, akkor kurvára fáradt vagyok, mert nem aludtam semmit, vagy valami. Vagy rögtön, hogyha holnap szabad napom van, hát akkor elég késő, elég akkor, hogyha lefekszek, mint a hajnal 2-kor, nem kell izélni. Azt mostanában fáradalmasság van. Mert hogy így álmosságilag. Szóval mostanában sokat alszom, ezt akartam kihozni belőle egyébként, csak nem tudom, még bonyolítottam túl. A régi énemhez képest kifejezetten sokat alszom.